Sziasztok! A könnyű pénz ígéretéről szeretnék egy picit beszélni ma. Már csak azért is, mert a világhálón keresztül nagyon sok olyan lehetőség talál meg minket, ami a könnyű pénzkeresésnek az ígéretét kínálja. És bizony nagyon sokszor ezek mögött a lehetőségek mögött, bár nagyon csábítóan néznek ki, de az esetek nagyon nagy többségében ezek nagyon komoly csapdát is jelentenek. Szeretnék egy kicsit beszélni azokról a befektetésekről, amikkel ténylegesen lehet pénzt csinálni, és egy picit azokról is, amelyek egyfajta ilyen csapda befektetések. Talán kezdeném először is azzal, hogy a legtöbb ember ugyanakkor nem nagyon tud befektetési jövedelembe gondolkodni még mindig. Tehát azt látom a környezetemen, az ismerőseimen, hogy a gondolkodásuk nem igazán állt még rá arra, hogy nem csak ők a saját munkaerejükkel tudnak pénzt csinálni, hanem a pénzük, a befektetési eszközeik is tudnak dolgozni helyettük. És még van egy másik dolog, amit nagyon sokan nem tudnak elképzelni, mégpedig azt, hogy pénz nélkül, tőke nélkül is lehet pénzt csinálni. Nem könnyű, pénzzel se könnyű pénzt csinálni, pénz nélkül még nehezebb pénzt csinálni, viszont lehetséges. Nyilván ugye ehhez sok tapasztalat kell és ismeretek kellenek. Egy picikét menjünk végig a befektetések, illetve a befektetési lehetőségeken. Nekem a kedvenc befektetési formám az ingatlan befektetések. Ugye több mint 20 éve foglalkozom már ingatlanokkal. Nagyon sok projekt van mögöttem. Vásároltam lakásokat viszonteladási céllal, bérbeadási céllal. Nagyon sokat flippeltem, tehát más befektetőknek továbbadtam. Voltak üzlethelyiségeim, iroda helyiségeim, fejlesztettem területeket, most is például egy lakópark projektbe is benne vagyok, külföldi ingatlan befektetések, tehát nagyon széles körű a történet. A legtöbb embert az ingatlan befektetésektől azt tartja vissza, hogy úgy gondolják, és ebben nyilván nagyon sok igazság is van, hogy egy ingatlan befektetéshez komoly pénz kell, nagy összeg kell. És ez így van. Ugyanakkor vannak olyan kreatív befektetési technikák, amiket az oktatóanyagaimban, a szemináriumaimon tanítok is, ahogyan pénz nélkül lehet pénzt csinálni, vagy minimális pénz segítségével lehet pénzt csinálni. Ezeket a módszereket egyébként én a mai napig használom és alkalmazom. Ennek az az oka, hogy ez egy kiváló hatástöbbszöröző eszköz. Egy gyorsító eszköz, aminek köszönhetően anyagilag gyorsabban tudsz fejlődni. És ugye nagyon fontos, hogy ezeket a technikákat ismerd, vagy talán még jobb, hogyha inkább azt mondom, hogy nagyon hasznos tud lenni, ugyanis én is kétszer gyakorlatilag szinte teljesen előről, vagy mondhatjuk azt, hogy a mínuszról kezdtem újra felépíteni magamat, illetve a befektetéseimet, magamat anyagilag, és ezt nem tudtam volna megcsinálni, hogyha nem vagyok a ismeretében, tudatában azoknak a technikáknak, azoknak a módszereknek, hogy hogyan kell pénz nélkül pénzt csinálni. Tehát ez nagyon fontos. Tehát egyszer itt vannak az ingatlan befektetések, hogy egy kicsit visszakanyarodjak ez a témához. Ugye ingatlanokkal alapvetően kétféle stratégiával lehet pénzt csinálni, vagy bérbeadási cél, egy folyamatos cashflow termelés lehet a célod, vagy viszonteladási célú projekteket
csinálsz, megveszed, felújítod, vagy éppen fejleszted, és ilyen módon teszel szert profitra. Mind a két stratégiának megvan a maga előnye és a maga nehézsége is természetesen. Igazából ezt a te élethelyzeted, a céljaid, illetve a lehetőségeid is meghatározzák, hogy melyiket használod. Egy másik befektetési forma, ami rendkívül nagy népszerűségnek örvend, ez a tőzsdének a világa. Ugye tőzsdei részvényekbe befektethetünk egyrészt spekulációs céllal, amikor egy árfolyam nyereséget szeretnénk elérni, másrészt pedig osztalék szerzési céllal. Ugye itt az osztalék a tőzsdei befektetéseknél az egy hasonló megoldás, mint az ingatlanoknál a bérleti díj. Én személy szerint részvénypiacon nem igazán fektetek be, viszont látom, hogy főleg az osztalék alapú befektetések területén azért vannak befektetők, akik ügyesen csinálják a dolgaikat, bár ez nem egy gyors meggazdagodási szisztéma, legalábbis ami az osztalék alapú befektetést jelenti, viszont mindenféleképpen alkalmas arra, hogy egyfajta passzív jövedelmet tudjál felépíteni, és mindezt úgy, hogy menet közben, ha jól választottad ki a részvényeket, akkor a tőkeértéked is emelkedjen. Én hozzám sokkal jobban illenek, vagy mondjuk úgy, hogy sokkal komfortosabban érzem magam az ingatlan befektetésekben, de ez is egyfajta út és módszer. Ugyanakkor a kriptovaluták, amiknek a piaca az nagyon hasonlít azért a tőzsde világához, ott már inkább otthonosabban mozgok, jó pár éve foglalkozom kriptobefektetésekkel. Ez egy picikét másabb, ugye itt elsősorban az árfolyam emelkedésre hajazunk, illetve itt ennek a piacnak, illetve a blokklánc technológiának van egy olyan sajátossága, ami mindenféleképpen egy magas szintű létjogosultságot kölcsönöz neki. És hát, hogyha megnézzük a történelmet, hogy mondjuk 12-13 év alatt a bitcoin 1 dollárcentről ugye hova emelkedett, ugye volt már 65-68 ezer dollár körül is, most éppen ilyen 40 pár ezer dollár körül mozog, viszont ez akkor is egy óriási nagy potenciál, egy óriási nagy emelkedés, ami mögött még én úgy gondolom, hogy nagyon sok tartalék és nagyon sok lehetőség van mind a bitcoinban, mind a fő altcoinokban. Viszont amikor kriptovalutákba gondolkodsz, illetve kriptovaluta befektetésekbe, akkor én úgy gondolom, hogy a legfontosabb dolog, amit meg kell nézni, hogy az a kriptovaluta, illetve ami mögötte van, az a blokklánc technológiai megoldás, az ténylegesen egy milyen problémára kínál megoldást. És hogyha az egy olyan dolog, ami életképes és tényleg előrébb viszi, úgymond az emberiséget, megkönnyíti az életünket, akkor abba a történetbe van üzlet, akkor abba érdemes pénzt tenni, érdemes befektetni, érdemes beleülni. Én egyébként a kriptovalutánkat egyfajta ilyen tartalékként kezelem, hasonló féle módon, mint a befektetési aranyat, bár mondjuk aranyat, nemesfémeket én úgy vásárolok, hogy megveszem, és gyakorlatilag, mint hogyha örök életre venném, egy nem érinthető halmot képezek, úgymond, és elsősorban az a célom vele, hogy ha itt minden dől, akár az én hibámból, akár a mi hibánkon kívül, mert látjuk, hogy mi történik a gazdaságban. Sajnos vannak dolgok, amiket igenis tudomásul kell vennünk, hogy nem mi irányítunk. És hogyha ténylegesen bekövetkezik egy krach valakinek a hibájából, mindegykinek a hibájából, akkor jó, hogyha van egy olyan nem érinthető halmod, amihez hozzá tudsz nyúlni, és
annak segítségével előről tudod kezdeni az életedet. Ugyan kétszer kezdtem ilyen módon előről, épp ezért nem véletlen, hogy erre megtanított az élet, hogy egy ilyen jellegű tartalékot képezzenek. Amikor az első anyagi csődöm volt, akkor abszolút de semmilyen tartalékom nem volt. A második esetén ott szintén minimális volt, majdnem semmi, azt kell, hogy mondjam, egy-két dolog volt, amihez hozzá lehetett nyúlni, viszont akkor már megvolt bennem az a tudás, ami ahhoz kellett, hogy nagyon gyorsan újra fel tudjam építeni magam. És ugye itt a második számú bukó történet után, tehát mint a másodjára is sikerült keményen megégetni magam, utána rájöttem, hogy igen, nagyon fontos, hogy az ember több olyan biztosító kötelet beépítsen a befektetési portfóliójába, ami egy probléma esetén bizony egy nagyon jó támaszpont lehet. Tehát nekem ilyen a befektetési arany, a befektetési nemesfémek. Másrészt pedig a kriptovaluták is egy picit ehhez hasonlóak. Azzal a különbséggel, hogy bár ott is hosszú távba gondolkodom, viszont ott azért van egy kiszállási stratégiám, illetve úgy gondolom, hogy most kriptovalutákba, elektronikus pénzekbe vagy pénzhelyettesítőkbe befektetni, az egy nagyon trendi dolog, hiszen itt is ezeknek van egy fölfele ívelő trendje, amit érdemes meglovagolni. Ez még egy pár évig így fog menni, de előbb-utóbb ez le fog lassulni, meg fog állni, illetve hát azért mégiscsak egy virtuális történetről van szó, aminek megvan a maga kockázata, meg nyilván mellette a maga előnye is. Ugye az előny az elsősorban az a hatalmas exponenciális emelkedés, amivel ez járhat. A hátránya meg az, hogy akár semmivé válhat. Az arany az már évezredek óta bizonyított, az nem fog semmivé válni. És ugye az aranynak is vannak különböző alternatíva, van digitális arany, tehát például itt az egyik cég, akivel elég szorosan együttműködöm, és nagyon profi pénzügyi termékeket fejlesztett, neki van egy úgymond digitális arany terméke, illetve több digitális arany alapú terméke is. Én ezeket nagyon jónak tartom, és én is használom, illetve szabályozott körülmények között olyan kriptobefektetési alapokat is kínál a cég, kínálunk, ami szintén egy jó alternatíva lehet. A kriptopiacon is sokan kereskednek, meg ajánlanak kriptokereskedési lehetőséget, bányászati lehetőségeket. A legtöbb probléma ott születik meg, amikor ugye úgy adsz pénzt egy ilyen üzleti rendszerbe, úgy fektetsz be egy ilyen üzleti rendszerbe, hogy semmi kontroll nincs a kezedben. Egy offshore cég valahol, valami távoli szigeten, akinek lehet, hogy azt se tudod, hogy ki a tulajdonosa, ki az ügyvezetője, sokszor nem is publikus, hogyha éppen valaki meg is van nevezve, sokszor igazából az illető egy báb, vagy éppen sajnos utólag kiderül, hogy egy szélhámos, és a kontrollnak a hiánya okozza igazából a legtöbb problémát is. Ezt látom, hogy nagyon sokan belemennek olyan befektetésekbe, ezek lehetnek kriptovaluta alapú befektetések, lehetnek forex alapú befektetések, lehetnek akár webáruház alapú befektetések, meg még lehetne sorolni a példákat. A szélhámosok egyébként rendkívül, de rendkívül kreatívak. Rendkívül. És ugye amikor azt látja az ember, hogy havi 5-10-15%-os profitokat lehet valamiből csinálni, és ugye a barátom már a harmadik hónapja, vagy hatodik hónapja veszi ki a pénzeket, akkor az ember azt mondja, hogy úgy látom, hogy működik. Hát akkor csináljuk mi is. Igen.
Igen, és a vége az, hogy egyszer csak elzárják a csapot, és nem tudsz hova fordulni, mert nincs kihez, a weboldal is megszűnik, és vége a történetnek. Ezért itt is meg kell különböztetni kétféle negatív véget. Az egyik az, amikor elindul egy üzleti ötlet, alapvetően egy jó ötlet, az emberek oda teszik magukat mögé, és valami oknál fogva nem sikerül. Egy porszem csúszik a gépezetbe, jön egy olyan jogszabályváltozás, változik a piac, mégsem jönnek be a számítások, és azért csődöl be valami. Azt mondom, hogy ilyen van, ezt tudomásul kell venni, hogyha valami így jár, akkor azt mondjuk, hogy jó, oké, így jártunk, ez egy, sajnos ilyen megtörténik az üzleti életben. Viszont a másik oldal az az, amikor eleve úgy jön egy üzleti modell létre, és rengeteg sok ilyen van, rengeteg sok, hogy eleve a csalásra épül, eleve pilótajátékot építenek, és tudják, hogy az embereket le fogják húzni. Na ez az, ami felháborító az egyik oldal. A másik oldalon pedig mondhatjuk azt, hogy ha valaki tényleg ennyire ostoba, és amikor a másikra mutogatunk, akkor ugye három ujjunk magunk fele mutat. Én is beleestem ebbe a hibába a múltban jó párszor. Sőt, annyira kifinomultak a szélhámosok, hogy még itt nem is olyan nagyon régen is volt egy olyan lehetőség, amit igaz, hogy elég pesszimistán fogadtam, de azt mondtam, jó, hát egy kis összeggel kipróbálom, mert egy olyan ember ajánlotta, aki úgy gondoltam, hogy elég jól mögé nézett. Valószínűleg mögé is nézett ő, tehát ami tőle telt, azt megtette, de hát emberek vagyunk, sajnos ő is hibázott. Igen, nem jól végezte el a házi feladatát. Én meg lusta voltam, meg nagyon sokan lusták voltunk. Szerencsére nem nagy összeg bánta, de hát jobb dologra is el lehetett volna költeni azt, ami így elment. Tehát ugye vannak olyan üzleti lehetőségek, vannak olyan üzlet kreátorok, akik kihasználják az embereknek a jóhiszeműségét és a kapzsiságát, és bizony csőbe húzzák őket. A másik oldalon mondhatjuk azt, hogy igen, aki annyira ostoba volt, vagy annyira ostobák voltunk, én is bevállalom, én is voltam olyan ostoba, nem egyszer, hogy ilyen üzleti rendszereknek bedőltem. Szerencsére egyre nehezebb átvágni. Mára már azt mondom, hogy szinte lehetetlen, de azért nem mondjunk olyat soha, hogy lehetetlen, az meg is érdemli. Jó? Oké. Forex kereskedés. Nagyon sokat kísérleteztem Forex-szel. Ugye a Forex-re is sok üzleti lehetőség épül. Az igazság, hogy mindig ott a szerencsefaktor, mindig. És akárhány profi kereskedővel találkoztam, volt, aki egy év, két év eredményes referenciát tudott mutatni, utána viszont mégis mindig visszavette tőlük is a piac azt, amit előtte megkerestek. És egy idő után azt mondtam, hogy én abba hagyom a kísérletezgetést. A Forex az arra épül, hogy van egy devizapár, és akkor talált ki, hogy ugye itt a kettő közötti, úgymond a váltó szám, az fölfele vagy lefelé, tehát erősödik, vagy éppen gyengül a másik erről szól, hogyha eltaláld az irányt, hogy merre megy, akkor pénzt csinálsz, hogyha nem találd el, akkor pénzt buksz, és ugye itt nyilván fölfele, meg lefele is tudsz fogadni. Ez benne a jó, hogy két irányba tudsz kereskedni. Viszont ott a szerencsefaktor. És lehetnek indikátorok, bármik. Sajnos nagy a bizony, egy jó játék. Hogyha van kedved játszani, akkor játsszál, de sok pénzt ne tegyél bele. Ez az én tanácsom. Egyébként meg azt csinálsz nyilván, amit jónak látsz. Mindenkinek a saját pénzén, a saját tapasztalataimról tudok beszélni. Manapság divatos
startup befektetésekbe is befektetni. A legnagyobb problémát, vagy a legnagyobb kockázatot az jelenti egy befektetésnél, amikor nincs a kezedbe kontroll. Pár évvel ezelőtt én is befektettem egy informatikai startupba, viszonylag komoly pénzért egy kicsi, egy 5%-os tulajdonrészt szereztem. Gyakorlatilag semmilyen irányítás nem volt a kezemben, még talán annyi jó dolog volt benne, hogy a részvényesi gyűléseken részt tudtam venni, nem túl sokan voltunk, körülbelül 8-9 tulajdonosa volt ennek a cégnek, és amikor ugye jeleztem, hogy hát bizonyos dolog nekem nem annyira szimpatikus, meg úgy gondolom, hogy ezt nem így kellene csinálni, meg nem teljesen erről volt szó, akkor onnantól kezdve, hogy itt a részvényesi vagy taggyűlésekre se hívtak meg. Hát ez is egy tanuló pénz volt. Tehát szokták mondani, hogy addig, amíg az ember több pénzt csinál, mint annyit bukik, addig nincs nagy probléma. Nyilván ez se esett jól, hogy bár nem mondom azt, hogy ezt a pénzt elbuktam, de mert még mindig tulajdonosa vagyok ennek a cégnek, de nagyon úgy néz ki, hogy ez valószínűleg egy tanuló pénz volt. És ugye egy olyan üzletember irányította, hogy hozta létre, egy olyan üzletembernek az ötletéből született ez a vállalkozás, aki egyébként a Forbes magazinnak is a címlapján szerepelt, egy IT gurunak adta elő magát, valójában egy nagyon-nagyon ügyes szélhámos. Talán nem sértődik meg, ha így szólítom, és valahol egyébként, megmondom őszintén, hogy bizonyos szempontból fel is nézek rá, ezt most idézőjelbe téve mondom azért, nyilván nem, tehát erkölcsileg az én erkölcsi normáimmal nem egyeztethető össze az, amit ő csinál, viszont tény, hogy hihetetlenül ügyesen csinálja. Tehát, mint hogy később megtudtam, már nem egy olyan üzleti rendszert hozott létre, ahol emberek, akik pénzzel beszálltak, ugye nagyon komoly pénzeket buktak, viszont a barátunk az mindig nyert rajta, és jogilag annyira ügyesen levédte magát, hogy gyakorlatilag sebezhetetlen volt. Tehát igen, ezt el kell ismerni, hogy ezt ügyesen csinálta, még hogyha erkölcsileg nem is tudunk vele azonosulni. Igen, tehát ugye itt vannak a startup befektetések, itt az okozhatja, és nem csak a startupra igaz, ez más vállalkozásokra is természetesen, vagy más befektetésekre, különösképpen a pilótajátékokra, amikor ugye semmilyen kontrollunk nincsen fölötte. Tehát ez bizony egy komoly kockázati faktort jelent. Viszont nekünk embereknek van egy olyan tulajdonságunk, hogy mindig a könnyebb ellenállás fele igyekszünk menni. Tehát, hogyha valahol csak be kell utalni egy kis pénzt, és utána a havi 10%-ot ki tudunk venni, az egy könnyebb ellenállás. Még a másik oldalon, amikor mondjuk már csinálni is kell vele, dolgozni is kell valami vele, és akkor kockázat van, nem is biztos, hogy lesz nyereség rajta, lehet, hogy csak pici nyereség lesz rajta, az is lehet, hogy valami kis veszteség lesz belőle, na, ott már azért nem annyira szívesen, igaz? Tehát ilyenek vagyunk. A másik dolog, amiért a könnyebb ellenállás fele megyünk, annak az az oka, hogy gyorsul az élet. Mindent azonnal szeretnénk. Ugye a tévéből, az internetről rengeteg sok gyönyörűség jön felénk. Szép ruhák, ékszerek, órák, autók, ingatlanok, utazások. Egyszerűen hihetetlen, hogy mennyi inger éri az embert. És ezeket gyakorlatilag azonnal szeretnénk. Nem akarunk várni 10-15-20 évet, hanem szeretnénk minél gyorsabban megszerezni ezeket. Szeretnénk gyorsan meggazdagodni.
És sajnos ugye ez a fajta pénzérség, vagy kapzsiság, egyfajta fájtlat vissza a szemünk elé, és úgymond a fától nem látjuk az erdőt. Ezzel nem azt akartam mondani, hogy nem lehet gyorsan meggazdagodni. Nincsenek olyan sémák, amik a gyors meggazdagodáshoz visznek. Éppen ellenkezőleg vannak, csak nem fogsz tudni úgy meggazdagodni, hogy nem tanulsz, nem tapasztalsz, nem égeted meg magad, hanem csak egyszerűen azt mondod, hogy jó, itt egy lehetőség, ami havi 10% vagy éves szinten több 100% profitot kínál, beleteszek egy kis pénzt, és akkor hagyd dőljön a lé utána. Ezek a dolgok sajnos nem igazán működnek. Én legalábbis ezt tapasztaltam. Ennek ellenére azt mondom, hogy próbáld ki, mert a tapasztalatok visznek előrébb. Addig, amíg nem égeted meg magad, nem fogod elhinni, hogy a tűz az éget. Jó? Oké. Tehát a legnagyobb kockázatot a kontrollnak a hiánya okozza. Az az igazság, hogy mindnyájan hibázunk, mindnyájan követünk el hibákat. Nagyon sok sikeres üzletembernek olvastam el az önéletrajzi írását az elmúlt néhány évben, és egy dolog közös volt bennük. Mindenki óriási nehézségeken ment keresztül, és sokszor kardélen táncolt a sikere, és remegett a léc, és volt olyan, hogy el is bukott, és újra kellett kezdenie is. És ugye én saját magam is, mint ahogy már említettem, ugye kétszer is nagyon keményen megégettem magam. Viszont ezek kellenek, ezek a tanuló pénzek. Viszont nagyon fontos, hogy ezekből tanuljál, és építkezzél, és utána újult erővel tudjál felállni. És természetesen próbáld meg nem elkövetni ugyanazokat a hibákat, mert én is ugye kétszer már újra kezdtem, és a harmadszor, megmondom őszintén, főleg így most már 50 évesen, ugye itt betöltöttem nemrég az 50-et, harmadjára is újra kezdeni, hát nagyon nem lenne hozzá kedvem. Persze nem tudni, hogy mit hoz a jövő, senki sem született burokban. Ha ezt osztja rám a sors, akkor nyilván az ember újrakezdi, viszont úgy gondolom, hogy most már azért annyi kis biztosító kötelet építettem be a portfólióba, hogy nagyon nagyot talán nem hasonlhatok. Nagyon fontos, hogy jogilag is levéd magad. Itt a másik legtöbb probléma ott kezdődik, hogy semmilyen jogi védelemmel nem rendelkezel. Hogyha egy offshore helyszínen bejegyzett pilótajáték cégbe befizetsz összegeket, befektetsz, úgymond, és eltűnnek a pénzekkel, semmilyen jogi eszköz nincs a kezedben. Ha valakinek kölcsön adsz, és még papírt sem érsz róla, vagy csak egy egyszerű papírt írtok róla, akár még, az is nagyon kevés jogi eszköz. Jó, itt azt mondom, hogy egy ilyen esetben közjegyzőjogiratot kell készíteni, de még az se túl erős, a legjobb az, hogyha van valami fedezet mögötte, például ingatlan fedezet, hogyha már kölcsönügyletről beszélünk. Kölcsönügyleteknél azért én is egyszer-kétszer megégettem magam. És hiába vannak jogi eszközeid, akkor is igyekez elkerülni a pereskedést, mert sajnos ha pereskedni kell, akkor az általában azt jelenti, hogy akár több évig is benne ülhetsz valamiben, meg ugye főleg, mert egy végrehajtási eljárás is végigmegy. Tehát, hogyha lehet, akkor próbáld meg elkerülni a pereskedést, és úgy megoldani, akár annak árán is, hogy egy picit kevesebben beéred, mint ami járt volna. Jó, tehát még ez is egy ilyen jó tanácsom. Minden esetre csak a tanulás és a tapasztalat adhat a kezedbe olyan eszközöket, ami ténylegesen biztosíthatja a jövődet és a stabilitásodat.
Ezekkel a gondolatokkal búcsúzom. Köszönöm szépen, hogy velem tartottál. Sikeres befektetést kívánok!